Ismét összevont ellenőrzést tartott a polgármesteri hivatal a társszervek bevonásával. Az akció helyszíne ezúttal az Avason, a Szilvás utcán volt. A polgármesteri hivatalhoz szinte naponta érkeznek az avasi lakótelepről panaszlevelek, amelyben az ott tapasztalható áldatlan állapotokról írnak az ott élők. Miután a fészekrakókat az önkormányzat saját hatáskörben nem tudja kiköltöztetni a lakásokból, úgy döntött a hivatal, hogy a normális életvitelt folytató emberek érdekében fokozott ellenőrzéssel teremt rendet az érintett társasházakban. Nagyon sokan az ellenőrzések hatására ki is költöztek egyébként a lakásokból, tehát a célunk az, hogy azokat a lakókat védjük valamilyen formán, akik betartják az együttélés szabályait, és azokkal az emberekkel szemben lép fel a hivatal, akik ezeket a minimális szabályokat sem tudják betartani. Ma a Szilvás utcai társasházaknál zajlott az ellenőrzés. Csak úgy, mint minden alkalommal, az akcióban résztvevők ez alkalommal is mindent megvizsgáltak. A Szilvás utca 2 szám alatt és a Szilvás utca 13 szám alatt, tehát egy társasházi lakótelepi bérházban végezzük az ellenőrzést. 8/2010-es önkormányzati rendeletünkben, ahol az együttélési normák, szabályok vannak szabályozva, ellenőrzünk. Itt köztisztasági, közegészségügyi, lakcímbejelentési kötelezettségnek eleget tételt ellenőrzünk, és egy összefogott ellenőrzés a társhatóságokkal és társszervekkel, itt a MIHÜ, MIVÍZ és az ÉMÁSZ tudnám kiemelni. A társasházban nyugalomra vágyó lakók támogatják az ellenőrzést, mert saját biztonságuk érdekében történik mindaz, amire immár heti rendszerességgel sor kerül a város különböző területein. Nagyon örülök, hogy végre egy kicsikét végignézik itt a lépcsőházakat, hogy mi történik itt, mi az, ami szabályos, és mi az, ami szabálytalan. És akik bizony nem tartják be itt a rendet, hát azok ellen eljárást kell indítani, vagy valahogy megszüntetni ezt az áldatlan állapotot. A hatóságok ma összesen 106 lakást és 202 embert ellenőriztek. Feljelentés 13 esetben született, az ÉMÁSZ 50 helyszínen vizsgálódott, rongálást egy lakásnál tapasztaltak.